Püsta bátya! Ha nézem, amennyi szép mennyecske van itt! Azt a... Álljunk meg! Jó, ha képzeld el, elhagytam a telefonszámomat. Nem kérhetném el a tiédet. Menjünk csak tovább, Püsta bátyám! Oda nézze! Nem lehetne téged receptre feliratni. Ó, Püsta bátyám! Álljunk meg! Ó, ha hiszel te a szerelemben első látásra? Vagy átmenjünk előtted még egyszer, Püsta bátyám? Ha? Menjünk tovább egy kicsit, na, nézzük! Ó, ennyi gyönyörű hölgy! Jaj! Na, mit csinálsz itt? Már megint udvarra hoz nekem? Ja, hát én nem. Hát itt sok gyönyörű szép úriasszony van, kiskezit csókolom. Hát én is. Hát te úriasszonyoknak udvarra hoz? Jaj, egy paraszt vagy. Hát te akkora paraszt vagy, hogy a nyakad helyett kóbász kötsz a nyakadba. Akkora paraszt vagy, hogy a borotválkozáshoz kaszát használsz. Hát tudod, hát akkora paraszt vagy, hogy ide ne esd a göncőszekér. Azt is megpakolnád trágyával. Hát meg én! Hát mit akarsz itt tenni úriasszony között? Te! Jóska te! Hát gyere már ide! Ja, Marci, na már te! Megtanítanak én magyarul? Nálam a magyar nyelvvel nem lesz semmi baj! Ihaj, illetve csuhaj! Rendben van, térjünk át az oktatásra már! Tanuld meg ezt! Van nekem egy cigányom, nem költöm a pénzem a cigára. Hát kisvárom az elemet, hozatom a fülemet, úgy ücsölöm végig a világra. Mert az ember itt jókos, mit jókos vélem, nem tűzik hajlalban a tűncsőszer. Hát itt egy cigatárom, van nekem egy cigányom, nem költöm a pénzem a cigára. Úgy fogunk turbékolni, mint egy gerlice. Rece, illetve fice. Este a fokosodra támaszkodom majd, és elfújom ezt a csodás dal. A Bugatti határon van neked egy cigányom, nem tudom a pénzem kapitára. Kislányi az elem, a világra, mert az ember így jó, és mit jó, és bőve, de tűzik hajlalban, a bunkit sem szed, a bunkat cihatára.